Na most. Ez az. Megiszom a Deep Sea Grogot is. Azt a Még egyet, nem elég. Tudok ki blackoutolni? Hányni fogsz. Meg le lesz stanolva, tényleg iszol. Drunken Bobit! Bassza meg, de megpróbálok járni. Azt Az enyém bírja, nekem van gyomra, nézem. De te nem izét iszol, Deep Sea Grogot. Még egyet. Még egyet. Ez ilyen... Ég egy utolsót. Oh.